Üdvözöllek! Akula Győző vagyok, önismereti, transformatív, vezetői és szervezetfejlesztési coach. A Neurus Coaching alapítója. Ma egy nagyon fontos, sokunkat érintő témát hoztam, ami nem más, mint az önszabotás. Ez elég sokunk életét megnehezítő kérdés, illetve probléma, ami nem másról szól, mint arról, hogy vannak olyan pillanatok az életben, kinek több, kinek kevesebb, amikor a célunkhoz már éppen elérnénk, de belülről valami visszafog, mintha egy kéz kinyúlna utánunk, és visszahúzna minket abba a bizonyos helyzetbe, ahonnan indultunk. Ez maga az önszabotás, így nevezzük. Ez megnyilvánulhat többféle formában, lehet ez például halogatás, elfojtás, elzárkózás, önkorlátozás. Ezeknek, illetve magának az önszabotásnak több dolog áll a hátterében, illetve több dolog állhat a hátterében. Példának okáért a perfekcionizmus, a kishitűség, a negatív belső párbeszéd és a változástól való félelem. Kicsit jobban kifejtve, a perfekcionizmus az gyakorlatilag azt jelenti, hogy meg akarunk felelni egy etalonnak, egy mintának, amit valahonnan kaptunk, ami valahonnan belénk épült. Ez lehet társadalmi, családi, baráti, párkapcsolati. Nagyon sok helyről jöhetnek olyan információk, olyan visszajelzések, sűrűbben, ismétlődő jelleggel, amik arra ösztönöznek minket, hogy bizony meg kell felelnünk valaminek, valakinek, valakiknek. Annak érdekében, hogy elfogadjanak, szeressenek minket. Amint említettem, a kishitűség is egy fontos elem, lehet az okok közt. Ez az önbizalom hiányáról szól leginkább, ami visszatart minket lehetőségektől. Az önbizalom hiány visszavezethető önismereti hiányosságokra, önismereti problémákra, gyermekkori élményekre, családi mintákra. Ezt követően említettem a sorban a negatív belső párbeszédet. Ez gyakorlatilag arról szól, hogy amikor van egy szituáció, akkor nem elismerjük magunkat, hanem a negatív oldalt vesszük elő, és azt nézzük, hogy mi hogyan nem sikerült, mi miért nem sikerült, azaz, hogy a miérteket annyira nem is kutatjuk ilyenkor, inkább csak belemerülünk abba, hogy nem sikerült. Nem úgy sikerült, ahogy szerettük volna. És nem dicsérjük, hanem gyakorlatilag elkaszáljuk saját magunkat. Van még egy fontos pont az okok közt. Ez pedig a változástól való félelem. Ez a komfortzónáról szól, arról, hogy nem merünk kilépni a komfortzónából, nem merjük kipróbálni magunkat különböző új helyzetekben, egyáltalán nem merjük magunkat kipróbálni, kitenni különböző helyzeteknek. Vagy olyanoknak, amiket már ismerünk, csak csalódást okoztak, vagy olyanoknak, amiktől félünk. A Neurus Coaching célja, hogy pontosan abban segítsen, ami a te helyzetedben a problémát jelenti. Ez egész pontosan azt jelenti, hogy konkrét eszközökkel és inspiráló gondolatokkal, kérdésekkel megyünk végig a folyamaton közösen, amelyben fel tudod fedezni az igazi gyökérokokat, amik oda vezetnek téged, hogy szabotálod önmagadat. Készítünk számodra a te világodból származó információk alapján egy útikönyvet. Felépítünk olyan célokat, amikkel tudsz önbizalmat építeni, és meg tudod határozni azt a pontos irányt, ami számodra tényleg a legmegfelelőbb.
Tehát én nem csak beszélek arról, hogy mi az önszabotás, hanem konkrét példákat, eszközöket, megoldásokat tudok kínálni. A folyamat, ami rád vár, itt. Felismerni azokat a mintákat, amik az önszabotást okozzák benned. Megtanulhatod azonosítani azokat a viselkedés formákat, mintákat, gondolatokat, érzelmeket, amik téged távol tartanak a sikertől. Ilyenek például a halogatás. Amikor fontos feladatokat mindig egyre távolabb és távolabb helyezel magadtól. És a cél mindig már csak egy kis hajszálnyira van, de valami még mindig nem stimmel, valami még mindig nem jó. A másik, amit fogsz találkozni itt a folyamatban, a leglényegesebb az egészben, a gyökérok megtalálása, vagy a gyökérokok megtalálása. Ez azt jelenti, hogy el fogsz tudni mélyedni önmagad világában, és fel fogod tudni fedezni azokat a mintázatokat, azokat a fajta okokat, amik előidézik ezeket a helyzeteket. Miért teszed ezt magaddal? Meg fogod ezt érteni. Ki fog derülni számodra. Mi állhat a dolgok hátterében, amikor mondjuk halogatsz valamit, amikor eltolod magadtól, amikor az utolsó pillanatban kitalálsz egy kifogást, hogy miért nem fizettél be az útra, hogy miért nem vetted meg azt az adott terméket, hogy miért nem kezdtél bele a folyamatba, a tanulásba. Miért mondtad azt, hogy jó még ez a munka, hogy elbírom még? Miért nem léptél ki? Meg fogod tudni változtatni azokat a beidegződéseket, berögződéseket, amik elő tudják idézni az önszabotást. Konkrét technikákat, gyakorlatokat fogsz tudni csinálni arra irányulóan, hogy megszüntesd ezeket a beidegződéseket. A beidegződések hátterében egyébként sokszor hiedelmek állnak. Olyan dolgok, amiket úgy hallottad, úgy tudod, azt szoktad meg, azt mondták, erre tanítottak. Ezek mind mintázatok, ezek mind hiedelmek. De ez nem a tied. Vissza fogod tudni szerezni az irányítást a saját életed felett, a saját életedben. Képes leszel tudatosan dönteni, hogy mi a jó neked. Egyáltalán képes leszel arra, hogy pontosan meghatározd, hogy hol vagy, hová tartasz, és ahová tartasz, milyen eszközökre van szükséged, milyen lehetőségek és erőforrások állnak rendelkezésedre azok eléréséhez. Majd megtanulhatod megvalósítani a céljaidat. Ez azt jelenti, hogy a Neurus Coachingban olyan közös munkát tudunk végezni, amely során a számodra legideálisabb, legmegfelelőbb célok felé fogsz tudni haladni, azokat te tűzöd ki, a lépéseket is te fogalmazod meg, vizuálisan is, és írásban is akár, ahogyan számodra a legmegfelelőbb. A lényeg, hogy képes leszel arra, hogy magad mögött hagyd azokat a berögződéseket, azokat a negatív mintákat, amik önszabotáshoz vezetnek, amik szabotálják azt, hogy sikeres legyél, vagy boldog legyél, vagy nyugodt legyél, attól függ, hogy mi a kitűzött célod, attól függ, hogy számodra mi a fontos. Szóval, ha úgy érzed, hogy az elakadás, az önszabotás, a célvesztés érinti az életedet, és problémát okoz, akkor keresd bátran, bizalommal, és egy megbeszélt időpontban, 20-30 percben, egy ingyenes konzultációban meg tudjuk beszélni a részleteket, és el tudod dönteni, hogy mit is szeretnél, hogy szeretnél elindulni ezen a belső úton. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál, hogy végignézted. Kívánok nagyon sok szép pillanatot neked. Keresd a különböző elérhetőségeimen, a saját honlapomon, a LinkedIn profilomon és a Facebookon is.
Ha gondolod, nyugodtan küldj e-mailt. A lényeg, hogy keresd bátran és bizalommal. És együtt megtaláljuk a körforgásból a kiutat.